Bogyó és babóca, két jó barát kalandja, mindig csak előre, erdőre, mezőre. Bogyó és babóca, ha kisüt a napocska, szaladnak nevetve dombokra, hegyekre. Bogyó és babóca, két jó barát kalandja. Május, az elsodródott tutaj. Egy napsütéses májusi napon Vendel a szarvasbogár és Baltazár a méhecske egykedvűen ült a patakparton. Vendel a vízparton heverő botokból egy kis tutajt kezdett fabrikálni. Hosszú fűszálakkal egymáshoz kötötte a faágakat, végül egy falevélből vitorlát is készített a kis hajóra. Nézd csak, kész van! Mutatta büszkén Baltazárnak. Tegyük vízre, próbáljuk ki, hogyan úszik, javasolta a méhecske. Kövessük, mondta lelkesen Baltazár. Elkísérték a tutajt az útján. Kíváncsian várták, vajon meddig jut el. Egyszer csak beborult az ég. A két fiú riadtan nézett egymásra. Hűha, hol vagyunk? kérdezte Baltazár. Nem tudom, jócskán eltávolodtunk az erdőnktől, állapította meg Vendel. Forduljunk vissza, mindjárt kitör a vihar, aggódott a méhecske. Jó, de várj, hozom a tutajt is, mondta Vendel, de addigra a kis hajó már eltűnt a szemük elől. Hagyd azt a tutajt, majd építesz másikat! Alig léptek néhányat, hatalmas vihar csapott le a vidékre. Hogyan jutunk most haza? kérdezte kétségbe esetten Baltazár. Kapaszkodjatok a lábamba, majd én hazarepítelek titeket, szólt ekkor egy hang a magasból, és a két fiú nyomban észrevette Kelement, a kanári madarat. A fiúk belecsimpaszkodtak a lábába. Egészen jól haladtak, amikor egy hirtelen széllökés megpörgette és messzire sodorta Kelement. Vendel és Baltazár puha-moha szőnyegre érkeztek, nem lett semmi bajuk. Húzódjunk be oda a faoduba, mutatott Vendel a közeli menedékre. Vártak, hogy a vihar végre csillapodjon. A fiúkat pedig lassanként elnyomta az álom. Arra ébredtek, hogy a barlangi pók ébresztgeti őket. Ébresztő, mi történt veletek? Jól vagytok? Aggodalmaskodott. Gyertek, véget ért a vihar, az eső már alig szemerkél. Üljetek a hátamra, elmegyünk a barlangomba, aztán szívesen elviszlek titeket hazáig. Köszönjük, mondták fáradtan a fiúk, és felugrottak a pók hátára. Útközben kisütött a nap, és szivárvány tűnt fel az égen. Nem sokára megérkeztek a barlanghoz. A pók száraz törülközőket adott a két ázott fiúnak, és megvendégelte őket egy kis finomsággal. Nápolyt és teát tett az asztalra. Később, amikor jól laktak, kicsit kipihenték magukat, elindultak hazafelé. A pók hazáig vitte mindkettőjüket, a két fiú pedig megköszönte a segítséget. Másnap reggel Kelemen a kanári kopogtatott Vendel ablakán. Jó reggelt, csak tudni akartam, hogy minden rendben van-e veletek, csipogta a madár. Mi is nagyon aggódtunk, érted? Velünk minden rendben van. Unalmas napnak indult, de végül túlságosan mozgalmas lett, nevetett a szarvasbogár. Baltazár és Vendel a következő napon újra kiment a patakpartra. Készítünk tutajt? kérdezte vidáman Vendel. Jó, de ne eredjünk a nyomába. Ha elúszik, hát elúszik, szögezte le Baltazár.